Az igen. Egész utca így áll? A Kereszt utca is. Igen, akkor nem is bírunk rakpartra menni itt. Hát a bátor vagy átmész. Én nagyon tenni tökre így motor. Az igen. Valaki élvezi. Látom, a robogós is tolja neki ott elő. Az is bátor. Hát jó. Ajánlom, hogy kerülőúton menjél. Jó van. Köszi. Mi történt? Ti törtétek el legalább? Nem? Vagy csak megunta? Nem. A gép tört el, de szerencsére nem voltam itt legalább. Aha. Tyrannic body fucking wolf. Tyrannic body fucking wolf. Identitászavar. Gondolom már több embernek föltűnt, hogy megváltoztattam a nevet a Facebook oldalon, illetve a YouTube-on is megváltoztattam már csak az a kérdés, hogy mikor állítja át a rendszer. Miért is van ez a névváltoztatás? Nem másért, mert én mikor annól csináltam a csatornát, eszméletlen sokat gondolkoztam rajta, hogy mi legyen a csatorna neve. Valami jó, ütős, rövid is, hát mint látjátok, nem nagyon jött össze. Vagyis jött a csatorna neve, hát igazából tök egyszerű az egész, egy VFR-t hajtok, legyek VFR Rider, gondoltam én magamban. Csak aztán most így lassan fél év elteltével úgy érzem, hogy ez a név nem éppen az ideális az én terveimhez, illetve így, hogy ennyien lettünk, így úgy érzem, hogy egy kicsit komolyabbra fordult a dolog, mint amire én valaha is számítottam. Ugye ma lettünk meg kereken 2000-en, meg nagyon örülök, és köszönöm nektek, srácok, mindenkinek, aki feliratkozott, illetve aki tolja a támogató kommenteket, üzeneteket és egyebek. Ugye ez a név ez végülis annyira nem is idegen az előző névtől, mivel a Wiffer az ugye a BFR úgymond becézett változata. Konkrétan az volt a problémám ezzel a névvel, hogy én nem akartam egy motortípus lenni. Tehát engem ne egy motortípusként szólítsanak, és így röviden, tömören ennyi. De ettől függetlenül a tartalom marad a régi, más változás nem lesz most. Tehát ez csak egy névváltás, ami semmivel nem jár. Viszont a véleményeteket várom a komment szekcióba, hogy mit gondoltok erről a névváltoztatásról pár szóban. Tetszik, nem tetszik. Ugye többünknél felmerült a kérdés már, hogy mi lesz a csatornával télen. Mert ugye a idézőjeles szezonnak már vége, és beállt a hideg idő. Masszív 10 fokok, 5 fokok vannak. Most nálam a helyzet úgy fog kinézni, hogy engem a hideg igazából nem érdekel. Tehát attól, hogy hideg van, attól én még motorozok. Onnantól kezd majd probléma lenni, ha leesik egy ónos eső, vagy egy kis hó. Akkor már én is meg fogom gondolni azt, hogy motorra üljek. Addig viszont számíthatok tartalomra. Lehet, hogy egy picit kevesebbre, mert hogy mondjuk lehet, hogy 2 fokban nem lesz kedvem elindulni, túrázni. De igyekszem minél több tartalmat gyártani nektek. Én nem tervezek ilyen gameplayes bulizzuk át a telet live-okat, meg hasonlók, tehát ilyenekre nálam ne is számítsatok. A múltkori videóban beharangozott kérdez-felelek az lesz, heti szinten, egyszer. Szerintem ez bőven elég is, mivel ugye vasárnap meg ott a Moto Sunday, ott is lehet velem találkozni, lehet nekem írni, lehet tőlem kérdezni. Úgyhogy az ilyeneket nem szeretném túlzásba vinni ezen a csatornán. Nem lesznek tutorial videók, hogy hogyan vágjunk videót és egyebek, mert szerintem ez se pont erre a csatornára illik. Szeretném megtartani csak és kizárólag a motoros témákat a csatornán. Most éppen tartok fel a Citadellára csinálni egy kis timelapse videót, ha már ilyen szép naplementünk van. Aztán majd meglátjuk, hogy fog sikerülni. Ha jól, akkor a videó végén megnézhetitek. Vagy
hamarabb. Ugye említettem most előbb, hogy meglettünk 2000-en. Nagyon durva volt, elmúlt 2 napban körülbelül 300-an iratkoztatok föl rám. Én meg csak pislákoltam, hogy what the fuck, man. Nem tudom, hogy honnan jöttetek, vagy hogy találtatok rá ilyen hirtelen a csatornámra. A megtekintések is felszöktek az égbe. Gondolom valamelyik kedves nézőm megosztotta az egyik videómat valami csoportban, nem tudom. De meglepő volt az elmúlt 2 nap statisztikája. Ez meg mi az anyja picsáját csinál? Jó, hogy nem megy már át a gyalogosokon. Ez hülye. Az igen. Schizophrenic body fucking wolf.